30-án kedden csinálom 2026-ban, de ez most a 31-én van, akkor raktam ki, és most 22:58 van, mármint annyi óra van. És gyorsan töltsük újra le a Robloxot, mert persze letöröltem, fejemet nem mutatom, azt fogom beszkennelni, csinálok egy pici accountot, Roblox Kids vagy Roblox Selectre lesz. Nem tudom igazán, hogy melyik. Na várjuk meg, amíg betöltődik. Volt egy ötletem a Roblox Kids accounthoz. Előveszek egy babámat, vagy legalább egy barbimat, hogyha a babával nem működik. Mármint nem igazi baba, hanem játék. Töltődik be. Akkor most megyek közben, előveszek gyors barbikat. Ja, közben megyek tévében a csomagi. Valahogy meg kell oldani, mert ott vannak anyáik. Vagy babáról szerezek egy képet, csak az nehéz lesz, mert a gép is ott van anyáik szobájában, meg az régi telóm is. Date? Hey, jó! Na én csak így randomul egy 2020-ast, sőt nem, 4 éves leszek. Ja nem, 5. Amúgy nem ilyenkor születtem. És akkor mondják, jaj, új évkor született. Az de jó neki. Oké. Mehet. Ez nem kell, kösz. Random. Ez tényleg komolyan random. Nem tudom a izékódot. Dehogy, nincs is új lenyomatom ahhoz, anya új lenyomata. Úristen! Picit, ez fura rá. Akkor mindjárt jövök. Oké, meg vagyok, már csak ide leültetem először a Barbie játékomat. Először azzal kezdem. iFilling Up. Te menj a baba. Oké. Folytatás. A Barbie. Várjál. Hogy nyomjam meg? Nem tudom. Tényleg itt bírom támasztani. Hova? Hogy? Kicsit ide melléken jön iPhone. Na, ezt valahogy megoldom. Telefont kéne kitámasztani, akkor arra így jövök. Így. Fordulj arra. Na? Gyerünk. Másik oldalon. Hajad.
Újra. Na. Persze, wifi-vel van baj. Akkor nappaliban leszek. Ez fájt. Valahonnan kéne. Mivel fényeljek? Nincsen egy zseblámpám sem. Na jó, mindjárt. Most már jöhet. Egy 1%-on van a másik telefon. Hogy ez a... Menj vissza. Flashback. Jó, jön a baba. A babának máshogy csináljuk. Gyere, baba. De vécéznem kell. Akkor nem csinálom. Akkor maradok a Roblox Kids-ben. Oké. Akkor 5 éves vagyok. Elkezdem, akkor 5 éves vagyok. Itt bebírtok jelölni, de csak a Roblox Kids-ben. Szóval ezt szkenneljétek be, és akkor bebírtok jelölni szépen. Mi ez? Nem mondd, hogy lefog. Nem merül le. Na mindegy. Menjünk a Brookhaven Kids-be. Elkezdem Brookhaven Kids. Na ez gyerekeknek az Brookhaven Roblox Kids-be. Tudom, mi a baj? Wifi. Ez nem kapcsol. Jaj, majdnem felkapcsol. Én amíg játszok, addig sziasztok!